Manapság már az is szép dolognak számít, ha valaki 10 évet ugyanazon a munkahelyen tölt el, ha pedig ezen évek száma eléri az 50-et, az már szinte egyedi jelenségként jelenik meg. Csütörtökön Weiner Józsefet köszöntötték a Bajai Szent Rókus Kórházban, hiszen a főorvos éppen fél évszázada dolgozik az intézményben. Bensőséges ünnepség keretében vehette át az emlékplakettet Weiner József belgyógyász főorvos, aki már 50 éve dolgozik a Bajai Szent Rókus Kórházban. Magas színvonalú, eredményes és fáradhatatlan munkája elismeréseként részesült a kitüntetésben. Weiner József 1965-ben végzett a Szegedi Tudományegyetemen, ezt követően Baján kezdett dolgozni. Mint mondta, számára a legnagyobb elismerés a betegek hálája, szeretete, valamint kollégái megbecsülése. Nagyon-nagyon boldog vagyok, hogy ilyen körülmények között emlékeztek erről a nemes dátumról, ami azért összességében kettős érzést támaszt bennem. Egyrészről boldog vagyok, hogy ezt megérhettem egészségben és ilyen kollégák társaságában. A másik az azért bizonyos mértékű szomorúság, kellemetlen érzés, hogy a kenyerem javát bizonyára már megettem. Tóth Gábor főigazgató az eseményen kiemelte, Weiner Józsefnek sok